Sziasztok, a mai videóban egy Minecraft videót hoztam el nektek, amiben kezdtem egy új világot, és ezt megpróbálnám felvinni 100 napra. Szóval 100 alatt meg kell legyen gyémántszett. Át kell menjünk a úgymond piglinekhez, mert nem jut eszembe a szó. Hát szóval kezdjük is a játékot. Vágok fát, ez a legelső dolog, gondolom mindenkinek, hogy fát vág. Ez a legelső. Csak laggol, mert az amúgy lett volna egy modos videó, amit beraktam egy modot, de nem sikerült, úgyhogy gondoltam csinálok egy valami újat. Hol van a fa? Hát itt craftok ilyen sárga fát, ami nagyon nem tetszik nekem. Hát egy crafting table 8 potot lekraftolok, mert ugye az első dolog az a... mert én szoktam fabaltát, kardot és egy facsákát. Szóval menjünk itt szerezünk birkát, mert ritka, de sok achievementet kapok. Jó, ne ellenőrizem, csak hát csak kéne már ott egy Simba. Ott áll fent Simba a hegytetején, csak nem tudom, hogy megyek fel oda levadászni. Hát próbálok. Szia! Hogy vagy? Én is jó. Most is jó, hogy? Jaj! Ja, na, így a jó. Már megvan. Úgyhogy most kezdjük el, de már 2 gyapjunk van. I'm OG. Hoppá, az mi az ott? Az mi az ott? Ennek a közelébe... Na most szó szerint laggolok. Na, hoppá. Na hát itt meg kell keresni a ládát, hogy nem döglök meg. Ott is van. Meg is lettem. Na, 3, 2, 1, megyünk. Legalább van 2 izé. Közelebb leszek a portálhoz. Aranyom. Hát felszedem az ilyen dolgokat, mert amúgy hát no, ókék. Amúgy is bedrokkot tehetnénk obszidiánt, na van, bocsánat, már elfelejtettem a Minecraft szobájait, már tehetnénk már simára. Hát ezt a ládát elviszük. Csumi. Na én mentem fát vágni. Próbálok finoman bánni ezzel a fával. Mert amennyi fát én már kivágtam a Minecraftban, nyoló jövőben nincs. És hát amúgy tűzre megírni, ha Minecraft follow világ. Na hát ide most nem vagyok akaratos lemenni, mert hát hát úgymond így fákjám se, meg hát csákányom is nem jó, mert ha lelek például vasat, akkor most ott kell hagyni. Hát vagyis amúgy tudok szedni követ, de most nem megy le. Na melyik keresik valamit. Melyik világot látni. Melyik látok egy világot. Szerzitek cuccokat, csak fő, hogy meg ne halljak, meg akkor a cuccom se rész. Jaj. Szerintem hát
No hát... mi a megoldás? A vágás. Szedek már még, hogy ne pusztuljak éhen, mert hát anélkül ugyan a májhat nem belaggolni. Lag, meg csak az egész nap a lagról beszélünk, ember. Hát most elkezdjük. Most fárpópálni, most az első részben mi érdekes lehet, favágás, gyapjúszerzés. Amíg nem lesz meg az első ágyam, addig nem hagyhatom abba a videót. Meg kell legyen hol egy birka. Hát ide se akaratos vagyok visszamenni, de birkát keresek. Annyit elmondok, hogy birkát keresek. Lag... tehén. Majdnem beleestem. Malac nem fontos. Most birkát szereznék. Csak. Ha már most megvoltak a halálközeli élmények, ha ott lett volna egy nagyobb lyuk, én már a cuccaim nem is lennének. Úgymond. Oppa. Most birkát keresek, meg kell legyen az első ágyam ahhoz, hogy tudjam befejezni a videót. Na hát, meg tovább szítnéljük. Itt lesz birka. Hát már láttam egy birkát, csak a szürke volt, szóval azt a szürke az OP, csak nagyon nehéz megszerezni. Igaz, egy világomban már megszereztem. Ott van! Szedek egy kis fát, és... Na, ez a videó ennyi lett volna, hogyha tetszett, iratkozz fel, és nyomj egy lájkot, és úgymond, ja, nyomjad a lájkot megfele, így, ahogy mutatom, így nyomjad a lájkot. Szia!